Na, sziasztok, én Spike vagyok, és itt van velem Sid. Sziasztok, és most Spike köszönt be, mivel ő is videózik. És végre ketten videózunk, olyan rég volt már ilyen. Adj egyes testvír. Az meg selfie-be nem tudok. Még egy? Nem, most érdekel. Ja. Azt hittem, Minecraft-on videózni. Hát akkor a bőrszett az ingyenes. Hát én egyből gyerek. Miért? Ja, így elmondom a nézőknek, erre 5 percet kell várni, ezzel 4-et. Ez ingyenes van a bőrszett, ugye? Jó van, nem. Ez meg az belőle, nem mondom tovább. Én gyerek megyek. Miért? Mert te. Hát te is vársz. Hogyha mondjuk meghalsz diába, akkor mehetsz vasba, azt így várnak a perceket. Tudod. Jaj, tényleg. Ó, megtalálta az idét. De jó, hogy lehet látni. Pont. Tartós így. Mi? Ezen meg mi van? Pontosság. Jön el. Varázs, alma. Na jó, szerintem megyünk. Na, azt akarom mondani megint, mint ezelőtti videóban, hogy megint elnézést kérek, hogyha mondjuk nem, köszönök el, megint leáll ez a hülye. A mobilzám. Már ő neki szamszatolója van nekem, ez a mobilzám, a felboltás is tal, minden én elnézést kérek, mert legközelebbi találom Samsung-be, akkor úgyis gépen videózok. Úgyhogy, hogy Oda! Ne! Nem jössz ki onnit. Azt ne felállíthatod. Nekem is be kéne mennem az OP-t. Mész vissza! Nem! Levár! Gyere beszólj. Nem mire kopta. Nem jössz? Gyere. Azra most akartam kérni. Én nem megyek be hozzá, a kocsit oldalra. A párvád. Nagyon nem tudsz félkérni. Hát nem. Ezelőtti videójában két láthattátok. Azt mondta, nem tudsz félkérni. Hát nem. Gondoltam. Szava. Nem lesz olyan érdekes, de majd lehet így rakod bele, majd kicsit vágok, aztán lehet rakod be zenét. Rakod be. Hát akkor De szerintem... akkor már este, akkor én berakod tőled a lószereset. Ja, hát akkor most vágok. Én is. Bullseye. Ezzel a zenét. Bullseye.
Jaj!